Vasas Gábor vagyok, nagyon szépen köszönöm a szót, nagyon nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit. Azt gondolom, hogy ha Balaton jövőjéről beszélünk, akkor nem egyetlen dolgot kell kiemelni, hanem beszélnünk kell a vízháztartásról, a klímaváltozásról, valamint a civilizációs, illetve az emberi terhelésről, ami a tavat éri. Azt gondolom, hogy bárki tehet a Balatonért, és bárki tehet ezért a víztérért, aki használja a Balatont, épp így a vitorlázók is, a hajósok is. Nagyon nagy tisztelettel köszönöm azt, hogy a Vitorlás Szövetség csatlakozott az intézetünkhöz, aki egy állásfoglalást tett közzé még a tavasz folyamán, és itt szeretném megköszönni a különböző kikötőmestereknek, azoknak a Balaton szerető vitorlásoknak, hajósoknak, takarító személyzetnek a munkáját, illetve a megkeresését, akik megkeresték az intézetünket és felhívták a figyelmet arra, hogy van még mit tenni azzal kapcsolatosan, hogy a kikötőkben, illetve a vitorlások és a hajósok védjék a Balatont. Mikre gondolok pontosan, és mik azok, amik előjöttek? Fedélzeti szennyvíznek az elhelyezése. Nagyon sok kikötőben ez adott, és van rá lehetőség, hogy az adott hajósok, vitorlások megszabaduljanak ettől a szennyvíztől, ahol nincs, ott tegyenek érte, hogy legyen. Nagyon sok olyan vegyszerhasználata történik, mint például fagyáló, mint például algagátló, amelyeknek a mennyiségét érdemes lenne visszafogni. Nagyon fontos lenne, hogy ezek ne kerüljenek be a vízbe, és mindezek között is találunk olyan környezetbarátabb anyagokat, olyan termékeket, és hogyha lehet, akkor ezeket használják. Én azt gondolom, hogy bármikor, amikor találkozunk a Balatonnal, bármikor, amikor a vitorlások találkoznak a Balatonnal, becsüljék meg, tiszteljék a Balatont. Én azt gondolom, hogy jelenleg, ahogy Európa, ahogy Kárpát-medence, ahogy a Magyarország áll a vízháztartás szempontjából, egy kis csoda, hogy ezt a versenyt most itt meg lehet rendezni, és azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy tiszteljük a tavat. Ha valaki éjszakára kimarad, attól függetlenül, hogy nagyon jó szelet kívánok mindenkinek, a telihold mellett mással is találkozhat, egy apró élőlénnyel, az árvaszúnyoggal. Azt gondolom, hogy emlékeztessen mindenkit ez az élőlény, hogy ha terheljük a tavat, akkor valamilyen formában ezt vissza fogjuk kapni az elkövetkezendő időszakban. Mindenkinek azt kérem, hogy élvezze a Balatont, mindenkitől azt kérem, hogy tisztelje a Balatont, és mindenkinek nagyon jó versenyzést kívánok. Köszönöm szépen. Főigazgató úr, engedjen meg nekem még egy nagyon rövid kérdést. Hogyan látja, a vitorlázók tisztelik a tavat, odafigyelnek azokra a kérésekre, azokra a figyelmeztetésekre, amelyet a Limnológiai Intézet feléjük közvetít, vagy tesznek az egészre, hát a világ majd alakul, ahogy alakult eddig is? Azt gondolom, hogy bárki, aki használja a Balatont, beszéljünk vitorlásokról, hajósokról, horgászokról, fürdőzőkről, itt ülő emberekről. Én azt tudom mondani, hogy nagyon sokan vannak, akik nagyon tisztelik, nagyon becsülik a vizet, és azt gondolom, hogy nagyon sokan akarnak tenni érte. Azt, hogy a szakmai alapon tegyük, ebbe azért próbál az intézetünk partner lenni, és ebbe kérem is, mert a jövőben erről nagyon sokat kell majd beszéljünk, és nagyon sokat kell, hogy egyeztessünk. Igen, vannak olyan csoportok, azt gondolom, hogy minden Balaton használó esetében, akik vagy nem ismerik eléggé a Balatont, vagy pedig talán nem tisztelik annyira a Balatont, hogy óvják. Én azt gondolom, hogy van mozgástér azzal kapcsolatosan, hogy akár a vitorlások egymás között beszéljenek az adott kultúráról, az adott problémáról, az adott szakmai anyagokról, és ennek következtében van még tennivaló, ez kétségtelen. Én azért megint felhívom a figyelmet, nagyon nagy köszönet azoknak a Balaton szerető vitorlásoknak és hajósoknak, ugyanis nagyon sok ilyennel találkozok, úgyhogy én azt gondolom, hogy vegyes a kép.